Gabriel vagyok, angyalok egyike, Isten hírnöke mondatban az ige. És monddá az Úr, teremtés közben, ó, itt minden új, szemeik köröznek, semmit sem látnak, legyen akkor fény a magasságban, meg világosság a félhomályban. Árnyak között fagyos szívem bolyong, a holdvilág vérfényben úszva mereng. Süket falak, halk néma sáv, a kong az éj, karja kínzó ölelés bereng. Múltam szelleme súlyos terheket, cipelve zokog, sírtás, feloldoz, foldos sebeket. Hintporhal gyógyít, talál gyógyírt, hogy lelkem szakados reményi szálai ne legyenek tükörszemek, üres árnyai. Magányom hideg-rideg valósága, perceket varázsol végtelenné. Hová tűnt a gyönt ragyogása, kitette létét képtelenné. Kérdésre válasz, mint a kripta csendje, csönd a rendje, ez megy rendre innen és a végtelenbe. Jaj, veszékben minden pillanat, mint egy örökké valóság, a hosszabbnál is tovább tart. Porladó idő, fekete lep lehull, szívem vérével ír rajta a múlt. Minden betűben a sarnokot lapul, kínom és bánatom sosem csillapul. A szél sikolt, mintha gyászt zengne, kihalt utcákon remeg a lelke. Akarat kezemben lankadó fáklya, sötétben kijavó gyertya lángja. A magány arca ásból született, szeme üres, de rám szegezett. Hideg keze átkaros, bennem lakik, s az öröklét méhéből csendet szakít. S ha végül majd a földkeblére dűlök, sötét mélyben otthont lel a bűnöm. Az ég karjában nyughat majd szívem, hol a magány lesz az utolsó hitem.